Michael Pine-nal a világ körül. A mai epizódban az érintetlen Balatonfenyves ősi misztikumát tárja elénk Michael. Hogyan élnek a natívok? Hova tűnt a fogkefe? Hogy lehet így nyaralni? És hogy kerül ide Komló? Jó, rendben. Fújok egyet. Fú. A hely legmodernebb épülete közvetlen a vízlelő hely mellett található. Ezt úgy képzeljék el, mint nálunk egy... Azt jelenti tolni. Egy másik kiskaput kell keresni. Ez nincs nyitva. Ezt fölérem. Jaj, kisegéd, minden lyukba belefér. Tartsál bakot, Lajos! Ez könnyen megy. Add a kezed. Ez a benszülött rendkívül triviális fekvőhelyet konstruált magának. Ahogy a törzsre jellemző, nagyon natív, de rendezett a tárgyi világuk, és primitív az eszközhasználat is. Oh. Hú, egy légy. Usgyi. Ezeknek a benszülötteknek az élete békés és nyugodt mederben folyik. Ám ha nem vigyázunk, könnyen bajba keveredjük magunkat. Menjünk! Hajrá, hajrá! Mikor köztük járunk, soha ne feledjük, hogy a törzs vezetője, Ádám, hangszerekkel való dicsőítése és tisztelete a legfontosabb. Ha valaki ezt elfelejti, ne lepődjön meg, ha a vacsoránál már ő a desszert. Mondjuk arra. Fú. Itt az ellenséges törzsek távoltartására húzott évszázados barikád állja utunkat. Oké. Keljünk át rajta, Lajos! Ezt nevezem barikádnak, Lali! Csak fel, csak fel! Rendben! Másszál te is, Lajos! Szedd már össze magad, Lajos! Okay, Dan. Rendben. Let's go. Okay. A törzs bonyolult ősi rítusai tökéletesen átláthatatlanok a magunk fajta, úgy szólván civilizált társadalmak számára. A Vedo-Ausztralit szokások beszürönkedés... Jaj! Ajjaj! Jaj! Menjünk! Megúsztuk. Utánam és utánam.
Gyere tovább, Lajos! Ezért fizetlek! Rendben, tehát az apolloidok haragos természetük miatt csak üveg mögött tartva közelíthetőek meg biztonságosan. Különben harapnak, csípnek, előadásokat csinálnak. Lessünk be hozzájuk most! Ne félj, Lajos, amíg engem látsz. Okay. We have come here with peace. Borsókkal jöttünk. Peace. Darabokban. Lajos, szólalkozz fel! Lajos! Take the camera. No, please. Ne! Lajos! Lali! Lali! Aj! Júj! Hú! Jaj! Rendben. Széfben vagyok. They're gone. Mennek. They're gone. Széfben vagyok. Széfben vagyok. Hú. Ne! Kérem, hogy ne! Megígérem, visszajövök! Drop the bass. Köszönjük. Miért nagy lennék mint a többiek? Bárcsak olyan nagyok lennénk. De persze mi nem vagyok olyan nagyok. Kérjük meg a szivárványkakiló csodapandát. Ó, az olyan undiság. Inkább Tebet az olyan kakáló. Ó, tudom. Nem, én mondom. Kotyvasszunk valamit. Hozzá az olajos bögrédet, én meg hozom az kotyvasztott valamit. Na, én hamarabb odaértem, mert én egy szuper döntő oroszlán vagyok. Jó, most összekavarom, várjál már. De nagy zsiráf lettem. Még van csörgöm is. Én nagyon